A császtok. Ez az én utolsó napja, és az első vlog is egyben, vagyis ilyen vlogszerű legalábbis. És azt találtam ki, ez egy különleges vlog lenne, amúgy ilyen napi vlog lesz majd, de nem is lesz nagyon gyakran ilyen, illetve ez most tényleg ilyen special, ugyanis azt találtam ki, hogy lenyomok 2025 darab fekvőt 16 óra alatt. Nézzük, hogy sikerül-e. Így kell ugye, hogy 16 óráig leszek fönt, ugye 8-kor keltem, és ugye éjfélig meg kell csinálni. Ez a challenge. És kiszámoltam, hogy 126,6 fekvőt kell csinálni óránként. Aztán felosztottam úgy, hogy csinálok 50-et egy huzamba. Reméltem, hogy annyi még menni fogom, úgy kvázi, hát nap végére lehet, hogy nem, de most még nagyjából ment. Aztán kétszer csinálok 50-et, aztán 26-ot. Én meg lesz a 126, aztán ugye 26,6 a vége, szóval utcsó órában valószínűleg plusz 10-et csinálnom kell, és akkor így lesz meg a 2025. Óránként megcsinálni 126-ot nem olyan vészes. Néztem amúgy, hogy a világrekord az azt hiszem 12 óra alatt 21 000. Szóval mi a fasz, tesó? És valami 57 éves vegán csávó tartja. I don't know, it's so fucked up. I don't even know at this point. Szóval ja. Ugye itt van felosztott 16 darab, 2, 4, 6, 8, 8, 8, 16 darab kis csík. És minden csíkba, vagy minden ilyen vonalba lesz 3 darab csík. És tök vonalak meg csíkok, pazd meg. És tehát ez jelzi az 50, még gyors berajzolom a 26-ot, azt is lenyomtam már, az meg lehet, hogy lesz egy ilyen félvonal. És akkor így tudom, hogy 50-26 megvan. Ja. Megcsinálom most a reggelimet, rántottát fogok, kis sonkával, paprikával, tosztkenyérrel, kis sajt, rá majonéz, aztán ennyi. Jó lett volna, ha veszek olivát, de nem vettem, but it's fine. Szóval ja, kövének már ezt fogjátok látni, remélhetőleg jó pár fekvőt lenyomtam még, pörölnek a számok. Telihassal nem lesz olyan jó fekvőzni, de ez van, le kell nyomni, amennyit le kell. Igyekszem nem telezabálni magamat egyébként, ez jó ilyen kis nót magamnak. Nem szabad telezabálni magamat, mert akkor meghalok a gecibe. Fekvőtámasz közben, és nem akarok meghalni a gecibe.
kicsit le vagyok maradva. Most olyan 10:23 van, és még a 9 órásat se fejeztem be. Most fogom befejezni. Észreveszem azt azért, hogy azért haló. Tehát, hogy nem olyan egyszerű, mint ahogy azt terveztem, hogy lesz, de megcsinálom anyway. Tehát nem érdekel, hogyha egész nap csak kurva lassan meg fogom csinálni, akkor is le fogom nyomni, hogyha nagyon nehezen fog menni, nem érdekel. Szóval, ja, most lenyomom még a 26-ot, a 9 órás 26-omat, aztán bekerem magamat ilyen kis sportkrémmel, amit a jó piros leszek, but I don't fucking care. Kicsit hát, hogy így felpesdíti az izmémat, aztán könnyebben fog menni, vagy legalábbis nem fog lesérülni, vagy bármi kicsit segít. Szóval, ja, hadd szóljon, fuck yeah. Na, helyzetjelentés. Úgy állok, hogy 11 óra múlhatott, és a 10 órással se vagyok még meg. Eléggé szenvedek, azt vettem észre, ami baj, mert nagyon még az elején járunk. Taktikát fogok váltani, mert ugye eddig úgy csináltam, hogy lenyomtam 50-et egy huzamba. Azt is úgy majd látjátok, sőt már láttátok is, hogy lenyomtam 30-at vagy 25-öt, aztán kicsit tartottam magam ilyen pihenőpózba, aztán lenyomtam a másik 25-20-at, attól függ, hogy mennyi volt az első fele. És nagyon szenvedtem a végére, szóval úgy fogom szerintem, hogy lenyomok 25-öt, kicsit felállok, kirázom magam, kicsit pihenek, aztán a másik 25-öt, ezt így nagyjából egybe, tehát ilyen 5 percen belül mondjuk, aztán oké, pihi, ezt ugye 1 óra alatt kétszer, meg a másik 26-ot. Mert hogy egyszerre lenyomni 50-et, az tényleg azt érzem, hogy a végén már nem tudok egy szép fekvőt csinálni, és nem akarom azt, hogy ilyen félfekvők legyenek, mert az bullshit. Én sosem szerettem azokat, akik flexeltek ezzel, hogy jaj, tesó, lenyomok ennyi fekvőt, nézd, az ilyen fél gyors szarokat csinál, tesó, az nem fekvő, az egy szar. Szóval én figyelek erre, igyekszek jól csinálni, szóval ez a tax most. Durva amúgy, hogy mennyi minden történt ebbe az évben, és hogy mennyire kurva hamar letelt amúgy. Igyekszek nagyon hálás lenni mindenért, és amúgy nem mondom azt, hogy vannak újévi fogadalmaim, mert sosem voltak ilyenek, de csináltam egy vision boardot, majd megmutatom egyébként, és ott lehet, hogy bevágom ide valahova, vagy majd valahova bevágom, még lehet, hogy úgy is beszélek róla. Elérkeztünk az ebédhez, ami nem lesz egy nagy ebéd, illetve még fogok enni, szerintem amúgy még 2-szer vagy 3-szor is lehet. Ilyen 4-3 körül lehet. Nyomom a fekvőket, de ami nagyon komoly. Szenvedek egy picit, de le fogom nyomni, nem érdekel. Bemutatom a kaját egyébként. Nem egy nagy tudsz tényleg. Az a baj, hogy tudom, hogy nem a leghealthy, nem a legegészségesebb tudsz, de nagyon sok virslit vettem, és muszáj megennem, mert nem akarom lefagyasztani. Igazából azt hiszem, január 10-ig jók, azt addig meg akarom enni. Szóval izgi, nyomom fekvőket, még valahogy főznöm is kell, ami vagy egy 1,5 óra kiesés lesz, és így is behind vagyok. De izgi, szurkoljátok, mert elfér. Túl a főzésem, kész lett a lencse. Igazából eztek is egy picit, nem tudom, hogy mennyire szabad, vagy mennyire nem éjfél előtt enni. Nem tudom, mi a szokás ilyenkor tényleg, hogy valamit előtte kell, valamit utána. A fene tudja, tudom, hogy pár dolgot nem lehet enni, mondjuk csirkét, vagy baromfit, de már ettem, szóval fuck this shit. Nem tudom, mit nem lehet. Még van egy pár dolog, amit nem lehet, de szerintem amúgy a legtöbbet megszegem, szóval I don't care. Most tartok kb. A felénél a fekvőtámasztóknak, ilyen 1000-nél lehetek most. Este amúgy a faszom tudja hány óra. 6-7. Szóval bele kell húznom, de reméljük, hogy meg lesz. Max annyi lesz tőleg, hogyha nem végzek éjfélre, akkor nyilván húzom ameddig csak lehet, ameddig meg nem lesz, mert a számot nem akarom lejjebb vinni, mert az úgy nyilván az nincs értelme.
taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I'm 19 óra 38, azt hiszem. Yes. Így állok. 16 órás mindjárt megvan. Egy jó, Jézusom, 3,5 óra csúszás. Várj, nem. Hát, ha befejezem 16-osat, akkor legyen mondjuk egy 2,5 óra csúszás, 3 óra csúszás. Behozhatom szerintem, most tényleg annyit csinálok, hogy pörög a Squid Game, mindjárt végignézem, bazeg beszarok. Illetve fekvőzök. Lenyomom a 25-öt, aztán 26-ot, 25, tehát igen. Nagyon izgé, remélem, hogy be tudom hozni, hogyha nem, amúgy akkor elcsúszik. 16 óra volt a terv, ha 17-18 lesz, én azt még elfogadom. Csak legyen meg a szám, tényleg ez a lényeg. Szóval, ja, izgi. Nyomjuk tovább, bazdeg. 4 hours later. people who are half-nots. You were not as tough as Na hát fiúk, lányok, eltelt egy újabb év. Kint vagyok a legjobb spoton a földön. El sem tudnék képzelni most jobb helyet egyébként, mint itt most. Egyedül. Annyi tűzijáték volt itt, a réten is lőttek, mögöttem is, előttem is lőttek. Remélem a háttérben megy egy-kettő, meg remélem, hogy hallotok is. Még megy a fekvő támasz. Ezt éjfél múlt 4 órával, mikor ezt felveszem. Még tart a challenge. De mindenképp szerettem volna egy ilyen helyzetjelentő videót. Hogy mizu, fekvőztem itt is, fekvőzök mindenhol is. Elképesztő év volt, szeretnék hálás lenni mindenkinek, aki segített nekem. Szeretnék hálás lenni magamnak, hogy kitartottam. Ez geci önző hangzik, de az a helyzet, hogy tényleg igaz. Kitartottam és túléltem azokat a napokat, amiket nem hittem volna, hogy túl fogok. Hálás vagyok mindenért tényleg. Köszönöm nektek. Köszönöm, hogy végignézted ezt. Köszönöm, hogy lenyomhattam ezt a challenge-et. Köszönöm, hogy van egy olyan egészséges testem, ami megengedte nekem azt, hogy ezt a challenge-et lenyomjam. És remélem, hogy holnap munka közben nem fogok meghalni, illetve ma. De ha igen, akkor az se érdekel, megértem. Tudom azt, hogy egy olyan embernek, aki kitart és küzd az álmaiért, arra egy jó élet vár. Szeretnék ebbe bízni és szeretnék ebbe hinni. Mert én egy ilyen embernek tartom magam. És ilyen is leszek. Mindig is. I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do. Végszóként pedig köszönöm szépen, hogy végignézted ezt a videót. Köszönöm szépen, hogy ha belájkolod és bekövetsz. Nagyon sokat jelent tényleg. És hát mindenkinek egy elképesztően jó évet kívánok. 2025
a változások éve, a kemény munka éve, és szerintem nagyon sokaknak, akik nézik ezt a videót, tényleg az újdonságokról fog szólni ez az év. És azt kívánom nektek, hogy adjatok bele mindent, és merjetek élni, és valósítsátok meg magatokat, és legyetek hűk az elveitekhez. Meg ilyenek, nagyon bölcs lettem így a végére. De viccet félretéve, mindenkinek boldog új évet kívánok, és a legjobbakat. Puszi, császtok! Utolsó 10. Utolsó 10 darab fekvő. Hajnali 5 van, vágod? Utolsó 10 és megvan a 2025 darab fekvő. Let's fucking go! Fucking hell, man. Fuck yeah, man. El se hiszem, bazd meg. El se hiszem, geci.